Pécsen a Munkácsi utca 33 szám alatt található F3 Fitness Center 18 éve piacvezetőként szolgálja a sportolni vágyók folyamatosan megújuló igényeit. Jelenleg is a város és Magyarország ikonikus fitness központja, melyet számtalan kiváló sportember tekint szinte második otthonának. A profi személyi edzőkből álló csapat minden indulónak személyre szabott edzéstervet és étrendet állít össze. A Biotex szeretettel várja a sportolni vágyókat és mindazokat, akik az egészséges életmód hívei. Kiváló minőségű táplálékkiegészítők, ízületvédők és vitaminok széles választékát kínáljuk. Szakképzett kollégáink örömmel állnak rendelkezésre edzéstechnikai és táplálkozási tanácsokkal. A megfelelő készítmények megválasztásával és használatával kapcsolatban keressék a Biotex üzleteinket az Árkádban, valamint az Uránvárosi Tesco-ban. A Kameleon Pizzeria és szórakozóhely glutén- és laktózmentes ételekkel segíti a versenyzők felkészülését. Pizzák, tészták, saláták széles kínálatával várjuk vendégeinket Pécsen, a Vasút utca 1 szám alatt. Az Aniron Egészségközpontban széleskörű szakorvosi ellátást biztosítunk mindazok számára, akiknek fontos egészségük megőrzése. Várjuk azon kedves vendégeinket, akik elfoglaltságaik miatt nem tudják a hagyományos egészségügyi szolgáltatásokat igénybe venni. Komplex szakorvosi ellátást nyújtó rendelőinkben nyugodt, igényesen kialakított, kulturált környezetben fogadjuk leendő kedves pácienseinket. Arra törekszünk, hogy járóbetegeink számára rövid várakozási idővel a lehető legtöbb szakellátás elérhető legyen. Az Aniron Egészségközpontban több mint 25 szakrendelés működik egy helyen.